biztos, hogy csak az időjárásra gondolt. Ichenko tette vissza jól, Kapunovic, és gól! Arany a gólszerző a 45. másodpercben. Kapunovic élesen keresztbe lőtte a labdát, és Arany László érkezett középütt. Vezet a Ferencváros. Kilencedik perc, Nyilas készülődik a szabadrúgáshoz. Lisztes csúszott! Lehota fejelte szögletre. Szép csel volt, Lázár. Még mindig Lázár. Hajdú! Áling. Kapunovic, sarokkal vissza Páling elől, szép szerelés volt. Lisztes. Nyilas. Lisztes lendületben. Nagyon szépen kapta vissza Lisztes, 2-0 a Ferencváros javára. Gyönyörű támadás volt, Lisztes és Nyilas érdeme mindenek előtt, és a végén Lisztes szépen gurított a bal sarokba. Tizenkilencedik perc a második fél időben, Lisztes szöglete. Kapufa! Lisztes röviden kapta. Megküzd érte. Lisztes kapja vissza. Okos emelés, kapufa! Ichenko! 3-0 a Ferencváros javára. Már Lisztes emelése gólt érdemelt volna a második félidő 23. percében, és az egykori Stadler játékos Ichenko volt az, aki végül is góllal fejezte be az akciót. Telek. Lisztes. Üres a jobb oldal, Lisztes inkább cselez, de nem teszi rosszul. Ichenko kap jó labdát, Ichenko oldalháló. Arany. Kapunovic. Nagyot kapott. Ez lap lesz. Sárga. És ebből már volt egy kiállítás. Teljesen jogos. Óriási rúgást kapott Kapunovic Kovácstól. 39. perc a második fél időben, Páling készülődik a szöglethez. Így lesz jó Lisztesnek. Kapufa!